Sziasztok! Én Renátó vagyok, a mai videó pedig a OnePlus Nord 4-ről fog szólni, ami prémium középkategóriás telefonnak van számva, 220 000 forintba kerül megjelenésekor az alzán, és egy meglehetősen kompetens hardware és jó nagy aksi került bele. Hogy milyen? A videóból kiderül, kezdjünk! Egy ilyen kék dobozban érkezik a telefon, de a kicsomagolás sajnos negatív meglepetést tartogat. Ahogy az Oppo márkáitól idén már megszokhattuk, sajnos az európai kiszerelésbe már nem tesznek töltőadaptert, így a telefonon kívül csak a papírokat, SIM-tűt és a szokásos piros töltőkábelt kapjuk, valamint a OnePlus Club plastikkártyáját. A külső elég érdekesre sikeredett, mert visszatértek ahhoz a módszerhez, amit régen például az Apple is csinált, teljesen aluháza van a telefonnak, a hátlap is alumínium, eltekintve a felső részétől, ami már a megszokottá vált üveg, ami itt tükörszerű, ez a szelfizésnél majd jól jön. A feketén kívül van még egy zöld és egy ezüst szín is, utóbbinál az alumíniumot lézergravírozással munkálták meg, és annak textúrált felülete van, a fekete és a zöld az pedig szálcsiszolt kivitelben készül. Kézben fogni egyébként nagyon jó érzés, a teljesen aluház az még mindig prémium érzetet ad bárminek. Szemből nézve kicsi kávákkal találkozunk, a bal fenti sarokban pedig ott van a szokásos fizikai némítógomb, ahogy a OnePlusnál ezt már megszokhattuk. Az antennák miatt dobták régen az aluházat a gyártók, de a OnePlus megoldotta, hogy ne árnyékolja le a telefont, és ez az első 5G képes telefon, ami teljes fémházban van, és pont úgy van csinálva, mint régen az iPhone-ok, van pár antenna insert a házban. Én azért örülök, hogy visszatért ez a megoldás, tényleg nagyon kellemes a tapintása, és strapabíróbb is, mint az üveg. Van vízállósága is, IP65, a fröccsenésnek ellenáll, de vízbe meríteni nem szerencsés. A kijelző egy 6,74 hüvelykes Fluid AMOLED panel a Full HD Plus-nál magasabb felbontással és 120 Hz-es max képfrissítéssel, valamint HDR10 Plus támogatással. A képfrissítés adaptív, 60, 90 és 120 Hz között váltakozik tartalomtól függően. A nagy felbontásnak köszönhetően 450 pixel per inch a pixelsűrűség, ami nagyon éles képet biztosít, a legmagasabb felbontást viszont külön be kell kapcsolni a beállításokban. A fényerő is jó magas, 2150 nit pontszerű csúcsfényereje van, amivel a HDR tartalmak nagyon szépek, és napsütésben is tökéletesen látható. A szín megjelenítés terén is remek ez a panel, köszönhetően a 10 bites színmélységnek. Ez a kijelző egy kiváló darab, nincsen rá panaszom, bármilyen tartalmat nézünk, az jól néz ki rajta. Van rajta AquaTouch technológia is, így nedves kézzel vagy esőben is használható a kijelző, ilyenkor is jól kezeli az érintéseket, és Always On Display sem marad ki belőle. A kijelző fölötti üvegfajtáját nem árulják el, nem tudom, hogy miért lett ez divat mostanában, de legalább van rajta gyárilag egy kijelzővédő fólia a karcolások ellen. A kijelző alatt pedig az ujjlenyomat olvasó van, ami gyors és pontos, bár egy kicsit alacsonyra került, ezért nem ideális a kényelem. A hangzás sztereó, a beszélgetési hangszóró a lenti hangszóró párja. A hangzás kiemelkedően jól sikerült, hangos is, a beszélgetési hangszóró is nagyon hangos, kiegyensúlyozott így, és még basszus is van, nagyon tisztán és szépen szól, tényleg le a kalappal. Hardveres téren egy vadi új Qualcomm chip, a Snapdragon 7 Plus Gen 3 került bele, ami a középkategória teteje, a tavalyi csúcs chip a 8 Gen 2 alá került be teljesítményben. Alapkiszerelésben 12 GB RAM dolgozik benne, 256 GB-s UFS 4.0 tárhellyel, de van 16/512-es opció is 20 000 forinttal többért, szóval lehet érdemes azt választani a kis árkülönbség miatt. Az új rendszerchip nagyon erős, ebben már van beépített AI chip is, tökéletesen használható vele a telefon, és jó számokat kapunk a benchmark teszteken is, az árkategóriájában az élmezőnyben van. Stressztesten 53%-os stabilitással fut, ami nem túl jó érték a nem csúcs telefonok között, de legalább nem tűzforró, csak simán meleg közben a készülék. Játszani szuperül lehet vele, magas beállításokon stabil képkockaszámmal hozza a szokásos címeket, van egy bajnok
Unlock mód is, amely bekapcsolásakor megkapjuk az abszolút max teljesítményt, amit a telefon tud. Játék közben azért melegszik, de nem lesz kellemetlenül forró sohasem, szóval a hőmenedzsmenttel minden rendben van. Ez a teljesítmény ritka ebben az árszegmensben, talán csak a Poco F6 Pro az, ami érezhetően erősebb nála. Kapcsolat terén majdnem hibátlan a készülék, van Wi-Fi 6 és Bluetooth 5.4 is, ahogy NFC és még infra is, így távirányítónak is használható. Amit hiányolok, az az eSIM, sajnos ez kimaradt, 2 fizikai nanoSIM kerülhet bele. A hívásminőség és a térerő az viszont mindig jó volt, szóval annak ellenére, hogy ez egy alutömb, tényleg jól megoldották az antenna kérdést. Az oprendszer Android 14 OxygenOS 14.1 felülettel jól használható, gyors, stabil és személyre szabható. A szokásos Android 14 személyre szabáson, mint például a modulokon, háttérképeken vagy a színpalettákon felül itt szinte minden, például az animációk is módosíthatók lapozáskor, vagy az ujjnyomat animáció és a többi. Van intelligens oldalsáv, osztott kép vagy lebegő ablak is, illetve az ujjnyomat olvasó gyorsindítóként is tud funkcionálni, hogyha egy kicsit rajta tartod még az ujjad. Méretezhetők az ikonok, mappák, az elrendezések, valamint a záróképernyő is módosítható, és van OnePlus Shelf Widget felület is. A 14.1 abban különbözik a 14-től, hogy itt már vannak AI funkciók is, például össze tud foglalni szövegeket, vagy fordítani, illetve telefonhívásokat leíratozni, ezeket ugyan magyarul nem, csak angolul tudja, illetve van tárgy eltávolító is a galéria alkalmazásban. A szoftver hosszan támogatott, 4 fő rendszerfrissítést és 6 év biztonsági frissítést kínálnak, ami remek a középkategóriában, viszont rengeteg előre telepített szemét van rajta, ami nem éppen remek, de ezek legalább törölhetőek. Az aksi a megszokott 5000 mAh-hoz képest 10%-kal nagyobb, 5500-as telep került bele, és gyors töltést is támogat 100 W teljesítménnyel. Az üzemidő remek, a legjobb telefonok között van a PCMark üzemidőteszt szerint. 2 napos üzemidő egyébként hozható átlagos használattal, de egy még akkor is, hogyha egész nap nyomkodod. A 100 wattos töltés viszont sajnos, akárcsak a Vivo-nál vagy a Realme-nél, itt is fájdalmas, mégpedig azért, mert töltő nincs a csomagban, és ez egy speckó szabvány, így egy szabványos PD töltővel nem lehet 100 wattos töltést kihozni belőle, én maximum 45 wattot tudtam vele hozni egy 120 wattos PD töltővel. Ha van hozzá megfelelő 100 wattos SuperVOOC töltőd, akkor 28 perc alatt teljesen lehet tölteni, ami viszont remek, nálam viszont 55 perc volt a töltési idő. Vezeték nélküli töltést az pedig nem támogat a telefon. Az Alza 80 wattos SuperVOOC töltőt árul 21 000-ért, a gyártó pedig 60 euróért kínálja a nagyobbat a saját shopjában, ezt pluszba meg kell venni, hogyha ki szeretnéd használni a gyors töltését. Kamerák. Hardware terén egy 50 megapixeles, optikailag stabilizált Sony szenzort kapunk a hátlapon, egy 8 megapixeles ultraszélessel párosítva, valamint egy 16 megapixeles selfie egységet az előlapon. A fő egység 4K 60 fps felvételt tud készíteni maximum, az ultraszéles és a selfie viszont Full HD-ben van limitálva. Nézzük a fotókat. Az elsődleges szép képeket készít, jó vonalélességgel, részletességgel, széles dinamikatartománnyal és valósághű színekkel, teljesen korrekt. Tud kétszeres szenzorzoomot is, a végeredménye jó, bár lágyabbak lesznek így a fotók. Az ultraszéles jó fényviszonyok között egészen jó képeket tud készíteni, de azért kevesebb a részlet az elsődlegeshez képest, a szélek el tudnak mosódni, illetve a dinamikatartomány érezhetően gyengébb. Ez a kamera átlagos. Portrézni egy vagy kétszeres nagyításban lehet, a végeredményt jónak mondanám, jó a háttér elválasztás is, és a tárgy is megfelelően részletes. A selfie átlagos, a fotók lehetnének élesebbek, de alapvetően rendben vannak a színek is, használhatók ezek a fotók. Éjszaka van éjjeli mód, és ez automatikusan bekapcsol. Az elsődleges jó képeket készít, jó részletességgel, dinamikával és természetes színreprodukcióval. Az ultraszéles fotói lassan készülnek, körülbelül 3 másodperc is eltelik, és a végeredményt sem mondanám túl jónak, elmosodott és kevésbé részletes képeket kapunk, de a színek legalább rendben vannak. Az elsődleges videók terén jól helytáll, remek a dinamika, szépek a színek és nagyon jó a részletesség, bár van némi zajosodás. A stabilizálás séta közben átlagos, láttam már jobbat és rosszabbat is. Itt megjegyezném, hogy külföldi tesztelőknél láthattatok eléggé rázós felvételeket, ez azért van, mert az előző szoftverrel 4K felbontásnál egy bug miatt nem volt stabilizálás, de ezt szoftverfrissítéssel időközben javították.
Éjszaka is jó a felvétel minősége, a felvételeken jó a kontraszt, jó a dinamika, szépek a színek, egyedül egy kicsit a zaj rondít bele. Az ultraszéles lényegesen gyengébb részletek, színek és dinamika terén is, én ezt nem használnám az elsődleges mellett, éjszaka nagyon gyenge, sötét felvételeket tud készíteni, felesleges használni. Ami idegesítő a kamera szoftverben, hogyha 4K-s beállításon elsődlegesről ultraszélesre váltasz, majd vissza elsődlegesre, nem állítja vissza 4K-ra, hanem Full HD-ben hagyja, ez engem nagyon zavart. Összegzem a videót. A OnePlus Nord 4 néhány aspektusban kifejezetten remek telefon, remek hardware került bele, ettől csak a Poco F6 Pro az, ami idén többet nyújt ennyiért hardveres téren. A Nord 4 szoftvere is nagyon ügyes, stabil és sokáig támogatott, valamint kiemelkedően jó az üzemidő és a hangszórók minősége. A kijelző is jól sikerült, és gyorsan tölthető a telefon, igaz, ahhoz egy gyári adapterre lesz szükséged, amit külön kell megvásárolni. A teljesen aluház az pedig igen vagány és robosztussá teszi a telefont. Kifejezetten gyenge oldala nincs, a kamerás rész az, amire fordíthattak volna nagyobb figyelmet, az ultraszéles és a selfie azért nem bajnok egységek. Ha a kamerás rész nem kiemelt szempont neked, ellenben erős és jól használható telefont keresel, akkor a Nord 4 érdekes lehet neked, és érdemes lehet a plusz 20 000 forintot rászenni a nagyobb tárhelyre az időtállóság miatt. Ti mit gondoltok róla? Írjátok meg a komment szekcióban. Köszönöm szépen a figyelmet, hogyha tetszett a videó, akkor kérlek lájkold, és iratkozz fel a csatornámra, hogyha érdekelnek a tech tartalmak. Köszönöm szépen még egyszer, legyen szép a napotok, sziasztok!